tehát a január 7-i, 2014. január 7-i vizsgának második feladatának, ami egy elsőrendű lineáris inhomogén differenciál elnyelet, egy másik megoldását is megnézzünk. Abban nem kell annyit gondolkozni, de így módon nem is olyan szép teljes megoldás, mint a korábbi videó. Itt arról van szó, hogy egyszerűen csak azonosítjuk ezt az elsőrendű lineáris inhomogén differenciál egyenletet, mégpedig a következő képen, hogy egy általánosabb formában, hogyha fölírjuk, akkor az kinézhet nekünk így, vagy legalábbis ilyen formára hozhatjuk. És hogyha megvan ez a formánk, ami jelen esetben adott nekünk, így kaptuk a feladatot, ugye a px az egyenlő nekünk a 2 per x, az rx az pedig egyenlő nekünk az e ad x. Tehát, hogyha van egy ilyen formánk, akkor itt van egy képlet, amivel azonnal megkapjuk a megoldást, mégpedig a következő képlet segítségével, hogy az y egyenlő e ad minusz integrál px dx megszorozva c konstans plusz integrál r x megszorozva e ad, és szinte ugyanaz, integrál px dx, ugye itt annyi a különbség, hogy itt nincs egy mínusz előjel, mint itt fönt, és ide az egész végére is még van egy dx-ünk. Így. Tehát ezzel a képlettel megkapjuk y-nak az általános megoldását erre a differenciál egyenletre. Akkor nézzük meg, számolgassunk egy kicsikét, hogy tényleg ugyanazt a megoldást kapjuk-e. Azt mondja, hogy az y az egyenlő nekünk e ad mínusz integrál, px helyébe beírjuk a 2 per x-et, dx megszorozva c plusz integrál, ugye az rx-ünk az az e ad x volt, megszorozva az e ad integrál 2 per x dx, nagy dx, zárójel bezárva. Őt, hogyha integráljuk, ugye mit kapunk? Ellen abszolút értéket kapunk, tehát azt fogjuk kapni, hogy ez az y az egyenlő nekünk e ad mínusz kettőször ellen abszolút érték x megszorozva c plusz integrál e ad x-szer, ott is kiintegrálunk, kettőször ellen abszolút érték x lesz a kitevőbe, tehát e ad így, és nagy dx. Jó? Tehát akkor az y-om az egyenlő nekem, itt ezt a mínusz kettes bevihetem, és akkor a logaritmus is az e-ad alap kiejti egymást, ugye a mínusz kettes szorzód, hogyha én itt beviszem a logaritmusba, akkor az kitevőként jelenik meg az abszolút érték x-nek, mivel ez egy páros hatvány, így az abszolút érték elmaradhat, és összességében azt kapjuk, hogy ez 1 per x négyzet megszorozva c plusz integrál, itt pedig, mivel nem mínusz 2, hanem plusz 2 van, itt csak egy x négyzetet fogunk kapni ehelyett az egész helyet. Tehát itt azt kapjuk, hogy ez x négyzetszer, e ad x-et írom most másodjára, dx. Jó? És innen gyakorlatilag már látjuk, hogy ez egy nagyon jó megoldás, mert ez kétszer parciálisan kiintegrálva, itt már nem kell az integrálosból származó általános konstanst utána írni, mert van itt egyenlőtet, tehát az beépülhet abba. Tehát ezt kétszer parciálisan kiintegrálva pontosan ugyanazt a megoldást kapjuk, mint ahogyan azt az előző feladatban végigvezettük az állandók variálásának módszerével. Ugye az egy általánosabb, jobban használható, mert mint hogy teljesebb megoldás, teljes értékű megoldás, itt egyszerűen csak földobni egy képletet és az alapján megoldani, hát közel sem olyan izgalmas. Jó.